üzenetet, üzent a szó, mondtam, minden hullám vértől zavaros. Halljátok, ott túl a Tiszán, mit zúg a szél a Hargitán, mit visszhangoznak a csíki hegyek, Erdély hegyein sűrű fellegek. Ez itt nagyon és az ott marad, kifúrják bár most idegen vagyok. Csaba mondája úgy erőnek, segít a vihar és segít a szél. Segít a tűz, a víz, a csillagok, és mi nem leszünk mások, csak magyarok. Ha szól a kürt, egy szálig felkerül. Halott vitézek lelke jár velünk. Előttünk száll, a külső madár. Nem lesz utár, és nem lesz a padár. Ember lakol, ki ellenünk szegül. A székely álljog, rendületlenül. Üzenik a gyergyói havasok. Megvannak még a régi fokosok. Elővelük jártek, segítsetek. Székely anya küld egy üzenetet. Hordók, keselyt képik a szívüket, rabóhordák hívják a hősüket. Ha nem harcoljuk velünk, elveszünk. E végső harcban egyedül leszünk. S a honszerző hősök hantja vár, ha odavész az ős magyar határ. És a rablóhordáknak kedvez a világ? Mutassunk akkor egy új, nagy csodát. Megmozdulnak mind a csíki hegyek. Székelyföld nem teremtött kenyeret, elhervad mind az illatos virág, mérget terem minden gyümölcsfa ág. Vizek háta nem ringat csónakot, székely anya nem szűr több magzatot. Vadon puszta lesz a vidék, s végezetül, ha ez sem lesz elég. A föld megindul, a mennybolt leszakad, de Erdély földje csak magyar marad. C'est un bilan. Oh merde. Allez.